gitár is. Jön a gitár is. Talán amíg István lélegzethez jut. Itt van egy kicsit más, talán a filmben láttátok, hogy a Vásárhelyi Kollégiumban voltunk felvételen, hogy 40 évvel ezelőtt voltunk, és el kell, hogy mondjam, hogy ezt a fantasztikus közönséget és ezt a csapatot akkor utoljára ott éltem meg, úgyhogy gratulálok nektek, tartsatok! Mi az a korosztály vagyunk, aki ott volt. Igen. De még adott neked 40 évet. És aki itt van. Most. Hallod? És mi is itt vagyunk még. Egy kicsit összecsal. Az nem számít. De még adott 40 évet. Még élet 100 évig, még És az akár lesz a 40 évet. különbség, vagy na, hogy én szoktam így játszani, hogy én szoktam gitározni, de most átadtam a stafétabotot, de szerintem lesz olyan jó. Nem kell? Ennyire. Lesz olyan jó. Letargiában is. Nagyon? Jó. Érzés, semmi más, csak érzés, könnyek közt a féltés, ennyi az egész. Kétség, semmi több, csak vétség, megcsúfol egy érzés, ennyi az egész. Félek, én mindig attól félek, hogy elveszítek téged, és nem találok rád. Szeretsz te már, mégis hozzád mégis ragaszkodom, az érzéseket megtagadom, nem kell senki más. Attól félek, hogy elveszítek téged, és nem találok rád. Érzem, oh, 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 érzem, oh, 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 érzem, szeretsz te már. Érzés, semmi más, csak érzés, könnyek közt a féltés, ennyi az egész. Köszönöm szépen!